Istenünk, te Áron püspököt arra választottad ki, hogy igazságunknak őre, az üldözötteknek védelmezője, és népednek jobbásztora legyen. Add, hogy mielőtt szentjeid között tisztelhessük, tanítása és példája világító jel legyen mindannyiunk számára. A székelységben nincs olyan szentmise, ahol ne imádkoznának Áron püspök boldoggá avatási folyamatának előmeneteléért, a közbenjárására történő csodáért. De azt is tudják szülőföldjén, hogy nem elég a fohász. Nem elég csak a templomokban felidézni a helytállás, a meg nem alkuvás szimbólumaként tisztelt Márton Áron alakját. Életpéldája a mindennapokban is jelen kell legyen. Át kell azt örökíteni azon generációk számára is, amelyek nem ismerhették. Ez most a hívek feladata. A Vatikánban ellenben dolgozik a boldoggá avatási peren a posztulátor, hogy a Teológus Bizottság észrevételeit követve összeállítsa az újabb, alapos felülvizsgálásra váró kiegészítő dokumentációt. Márton Áron este persoana care deține cel mai mare dosar de urmăriri informative în arhiva CNSAS. Miért van ekkora anyag róla? Ezt ő maga mondott el személyesen nekem, hogy amikor letartóztatása után először Nagyszebenbe vitték, utána visszahozták Nagyenyedre, és amikor Márton Áron kegyelmes úr is tehát felszáll az úgynevezett Dubába, Nagyenyeden ilyen közönséges banditák voltak, akik derétikig lebedkezem, mert el lehet képzelni, abban a fémkocsiban milyen meleg volt, és kártyáztak. Márton kegyelmes úrnak a lábán is, a kezén is bilincs, hátra volt kötve, és még a kezén lévő bilincs, a lábán lévő bilincsel is összekötve. És azt kérdezi ez a bandita vezér az őket kísérő rendőrtől, hogy ez az ember miért van úgy megvasazva? És a rendőr azt mondta, azért, mert nagyon veszedelmes ember. Nem könnyű feladat szenté válni. Az egyház megdolgoztatja a szentjeit még a haláluk után is. Az életükben elvárja tőlük az erények hősies gyakorlását. Haláluk után kell, hogy megtörténjék a csoda.